Szeretettel köszöntök mindenkit a Reziliencia konferencián. Piczko Katalin vagyok, eredetileg pszichiáter, és több mint 25 éve foglalkozom párokkal. Amiről az előadásom szólni fog, azok a párkapcsolati játszmák. Többféle aspektusból beszélünk majd erről. Először is mi az a játszma, már most elmondom, hogy ami ismétlődik, tudattalan és romboló. Mik a leggyakoribb játszmáink? Ezeket be is fogjuk mutatni, színészekkel együtt. Vajon mi a játszmáink háttere? Ha felmérjük azt, hogy romboló, miért olyan nehéz kiszállni belőle mégis? És a negyedik pedig, hogyan tudunk kilépni ezekből? Hogyan tudunk kilépni, ha mi magunk vagyunk a játszmának az indítói, és hogyan tudunk kilépni akkor, hogyha a másik hív be bennünket egy játszmába? Azért vállaltam ezt az előadást, mert hiszek abban, hogy változni, változtatni nem csak terápiában lehet, hanem tanulással, fejlődéssel is. Várlak benneteket ezen az előadáson.